Látod? Az mindig menni fog. De most egy pillanatra csöndes, oké. Kész. 20 másodperc. Na, mit látunk? Ez a központi kijelző, itt a This is the central display. fő adatokat látjuk. You can see the main data on this display at the moment. A adagolás. This is the feeding units. Okay? A csigák. Here are the snails, snacks or snails, conveying snails. We call it snail in Hungary. Ugye, tolózárak. Here are the latches. Here are the actuators. The engines, the actuators, which actuate this unit. Előreaktor. This is the preliminary reactor for the halogenization. Igazából a vizet vesszük ki vele. And the main function is to extract the moisture or the water Illetve előfűteni. and the preheating the raw material. A gőz, ami keletkezik, ugye amit kinyerünk az anyagból, ugye azt ebben az abszorberben kondenzáljuk le. Amit kiveszünk gőzt. Amit kiveszünk vizet, ugye a műanyagból, ezt itt kondenzáljuk. We extract the moisture, the water of the raw material, and it goes out in the form of vapor, of course, because of the temperature, and the vapor is condensed here, and és utána És utána kitároljuk egy kinti tárolóba. and it is outloaded to an outdoor container. Főreaktor. This is the main reactor, the central chamber, but you have just touched. Ugye, ezen a csatornán keresztül jut ugye a reaktorba, a műanyag. And the plastic comes down all the way through this channel, this pipe. Ugye, mixerrel ugye folyamatosan keverjük ugye az anyagot. Here are the spades of the mixturing unit, which continuously Homogenizál. turns or keeps the material in moving. Ugye az égőfejjel fűtjük ugye a füstgázzal melegítjük igazából ugye át a reaktort. And the fume gases, azok itt jönnek le, ugye? Nem, itt és itt neki. So we use that gas engine to heat the mixture. Itt a keletkezett salakot, amikor vége a folyamatnak, akkor ezen távolítjuk el. When the cycle is over, the remaining slag or ash, the coke is moved out with the help of that apparatus. Here you can see, it's over there, in live. Ugye itt inert gázzal elvonjuk az oxigént, ugye, hogy ne tudjon kigyulladni. Here, with the help of some inert gas, we extract the oxygen to avoid Biztonsági szempontból igazán. to avoid flames or explosion or fire. És itt ez a csiga, ez hűthető is, tehát 400 fokról 80 fokra hűtjük le vele a forró salakot. And since the S is relatively hot, 400 degrees, it is possible to cool it down to 8 degrees. A hűtőtornyok. These are the cooling towers over there, the three. Itt ugye Tower one. pumpák, hűtők, amiben hűtjük a Here are the pumps, the cooler pipes. akkor ilyen pneumatikus szeletek. There are pneumatic valves, of course. Ugye? These are the pneumatic valves to control the whole cycle. Hármas. Hol van a mágnes? 1-es, 2-es, 3-as. Yeah, Tower 1, Tower 2, Tower 3. The same
the same shape. I'll say how much is in it or what's that? Az 359? mit jelent ez a 3? Milliméter, tehát annyi van a The tartályban. millimeters. Yeah. The high of the liquid color. De jó megy, ez jó van. Gázrendszer. This is the gas treating unit. Itt látjuk, hogy feladja a gázt Here központi vezetékre. the gas goes up to the central pipe. És utána megy vagy a gázfákjára, most ugye hallunk, It goes either to the gas torch, what you just heard, Yeah, yeah. or to the vagy hova? vagy a kompresszorhoz. Or back to the gas compressor. Normál esetben a gázkompresszor kompresszálja a gázt egy tartályba, és a tartályból tápláljuk Normally, az égőfényeket. normally the compressor compresses the gas and gets it to the gas tank or container, and from this container the gas can flow back, ugye? Flow back to the system. Tehát ezt a gázt, amit most kint elégetünk, ugye az ugye a reaktor fűtésére használjuk. Tehát nem külső gázzal. And we use our gas to heat the reactor, not High gas. how to say this, Az a not from the gázkompresszor, grid, Yeah. not from the gas grid. gázkompresszor az ott is van, csak még nincs bekötve. And Ezért we nem have használjuk azt. we don't use the gas compressor because it has not been connected. That's why we use the torch. Igazából. Most meg fogja kérdezni, hogy mi az ott. What's that? Warning symbol? I know what's that mean? Vannak most bizonyos jelzések, amiket ugye mi most megadunk a számítógépnek, ugye, hogyha azt érzékeli, ugye akkor jelzi, hogy Gyere már Tamás, going to- kettesből.